22 diáknak tűzték fel a szalagot az alsóbb tagozatos társaik a Bonyhádi Általános Iskola Gimnázium és Alapfokú Művészeti Iskola végzős osztályában. Az ünnepségre a település művelődési házában került sor, ahol a tanulókat, a szüleiket és a pedagógusokat az intézmény igazgatója köszöntötte. Az egyik legszebb ünnepünk, a gimnázium egyik legszebb ünnepe a szalagtűző rendezvény, ilyenkor tűzzük fel a végzősökre a szalagot. Ez egyben jelképezi azt, hogy egy közösséghez, egy osztályhoz, egy iskolához tartoznak, illetve mindenki tudja róluk, hogy ők most életük nagy erőpróbája előtt állnak, és érettségizni fognak. És szerencsére csak a pandémia világjárvány alatt kellett ettől eltekinteni. 2020. január 24-én volt utoljára ilyen rendezvényünk, úgyhogy most mindenki fokozott izgalommal készülődik rá. 3 év kihagyás után tudjuk megrendezni teljesen nyitottan a szülők, nagyszülők, pedagógusok és meghívott vendégek részvételével. Mindenki örül ennek. Mi egy családias kis gimnázium vagyunk. Alapelvünk az, hogy mindenkinek lehetőséget adunk, mindenkit megpróbálunk eljuttatni az érettségére, illetve adott esetben felsőoktatási intézménybe. Tehát 22 tanulónk van. A műsor az úgy néz ki, hogy lesz egy rövid köszöntő, bemutatkoznak a diákok, aminek a csúcspontja a keringő, a tánc lesz, amit Varga János tanár úr vezetésével tanultak be. Talán ezért izgulnak a legjobban. A 2022-2023-as tanév végzős diákjainak középiskolai tanulmányai nem indultak egyszerűen. Ennek ellenére egy jó osztályközösség formálódott belőlük öntudatos véleményüket vállaló fiatalokkal. Nagyon sokat készültek rá a gyerekek, a táncot, az angol keringőt, ami a fő attrakció lesz, már hónapok óta próbálják. És hát nagyon nosztalgikus érzés tényleg, így a 4 év felelevenedik, hogy mi történt, milyen sok mindenen mentünk keresztül, úgyhogy nagyon vártuk ezt a napot. Nagyon jó kis társaság, a fiúk könnyen megegyeztek az öltöny kérdésében, és a lányok is nagyon érdekes, mert nálunk olyan furcsa a nemek aránya, hogy 5 lány van és 17 fiú, úgyhogy szerintem akkor lett volna nehezebb megegyezni, hogy fordítva van ez az arány, de így simán ment minden. Így az alsóbb évfolyamokból felkértünk lányokat, hogy táncoljanak, mert csak 5 pár lett volna a mi osztályunkból, úgyhogy a többi lányt azt a 9. és a 11. kértük meg. Nagyon lelkesek voltak, és mindenki táncol az osztályból, úgyhogy szerintem ez nagy szó. Szeptemberben már elkezdték tanulni a gyerekek a Varga János tanár úr vezényletével, és hetente 2 próba volt. Folyamatosan most az utolsó héten pedig ez felhalmozódott, hogy 2 naponta próbáltak. Pont amikor ők kezdték a gimnáziumot 9. és 10-ben, akkor volt a pandémia, és tulajdonképpen másfél évet ők digitális oktatásba töltöttek, de aztán az utóbbi 2 évben már nagyon jó osztályközösség kovácsolódott. A 12. osztály a szalagok feltűzését megelőzően egy kis filmben idézte fel az elmúlt évek emlékezetes pillanatait. A közösség mindennapjai jó hangulatban teltek, akár csak azok az órák, amikor a tánc tudásukkal brilliroztak a diákok. Táncra rengeteget készültünk, hogy erre külön órát is létrehoztunk művészetek néven, úgyhogy itt készültünk folyamatosan a táncra. Ami izgalmat okozza az, hogy a lányok nagy ruhájában hogy fogjuk abszolválni a feladatot, de igyekszünk a kihívásokat úgy megoldani, hogy a nézőknek is személyre, kedvére legyen. Egy nagyon vegyes csapatról beszélhetünk összességében. Azt gondolom, hogy mindenki megtalálja akár a kis kasztját, csoportját, de összességében is egy nagyon jó osztályközösséget alkotunk. Fontos ez egy diák életében. Amikor végre elvégzi a 4 évet, utána jól esik egy ilyen mindenkinek egy egyszeri alkalom. Mindenki szeretett volna táncolni, és megoldottuk így, hogy fiatalabbak jöttek közénk. Amellett, hogy a középiskolások számára oly fontos eseményre, a szalagtűzőre készültek a nebulók, a nagy megmérettetésre, az érettségire is gőzerővel tanulnak, minden segítséget kihasználva. Nagyon sok segítséget adnak a tanárok is, vannak, akik külön órára járnak, de általában összefonódik ilyenkor a csapat. Már éveleje óta nagyon nagy pörgés volt ezzel kapcsolatban, szerencsére jó az osztályfőnök is mindenben támogatott minket. Én úgy gondolom, hogy minden eseményt meg kell ünnepelni, most nyilván nagyon nagy izgalom van e körül, és nagyon sokan várták már ezt. A 12. osztályosok számára fontos napon a köszönő beszédek mellett az alsóbb tagozatos diákok műsora színesítette a szalagtűző ünnepséget. A végzősöknek a 11. évfolyamos társaik tűzték fel a szalagot, ami után az érettségi előtt álló fiatalok angol keringője zárta az ünnepséget.